Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, Miszó is, október 7-én. A mai napon a hold mozgására kihat Aldebarán. Ez a csillag, ez egy királyi csillag. Mégpedig mutat egy utat, vagy egy kiutat. Oda kell, hogy nézzünk. Kell, hogy valamit rendbe tegyünk az életünkben, és kell egy új irány, vagy egy kiút. Erre utal ez a csillag Aldebarán. A férfiak valamit le akarnak zárni. Ez nem könnyű, ez a múlttal áll összefüggésben, de nekik meg lesz az erejük ahhoz, hogy áttegyék magukat ezeken a nehézségeken. Mi, hölgyek, most a középpontban állunk, és mások észrevesznek bennünket, vagy kapunk egy jó hírt, vagy valaki dicsér bennünket. Ez szép és kellemes, ennek örülhetünk a mai napon. A beszélgetések is jól alakulnak. A hold ma a Rohini holdházban van. Ennek van egy jelentősége, mert ez ismert az indiai mitológiából. Ehhez elmesélem a történetet. A hold az egy nagyon szép, fiatal férfi, és Csandrának hívják. A hold beleszeretett Rohiniba. Rohini szimbolizálja a napkeltét, a hajnalt. Ebben a szerelmi történetben Rohini, ez egy olyan fiatal lány, még olyan szűzies, tapasztalatok nélkül. Csandra nagyon szerelmes Rohiniba, és szeretné elvenni feleségül. Elmegy Rohini édesapjához, és tesz egy házassági ajánlatot. Rohini édesapja azt válaszolta, én örülök ennek, elveheted a lányomat feleségül, de el kell, hogy vedd a nővéreit is. A hold összeházasodott 27 nővel, a testvérekkel, és minden nap meglátogatja őket. Ez mutatja a hold napi mozgását. Rohini természetesen a hold nagy szerelme marad. És pontosan ebben a holdházban mozog a mai napon a hold. Utal a szerelmi kapcsolatokra. És ez volt a mai felvételem, Miszó is, október 7-én. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!